Üdvözlöm, Tade vagyok, a Hikmikro bulgáriai és romániai üzletfejlesztési vezetője. Ma hivatalosan bemutatjuk a Hikmikro legújabb hőtávcsövét. A Neos T, a Hikmikronál úgy gondoljuk, hogy az innováció nem lehet csak kevesek kiváltsága. Szélesebb közösség számára is elérhetőnek, praktikusnak és valóban hasznosnak kell lennie. Minél több vadász fér hozzá ezekhez a fejlesztésekhez és élvezi előnyeiket, annál jobban bízik felszerelésében, saját ítélőképességében és tapasztalatában. Minden kiruccanással, megfigyeléssel és a természetben meghozott döntéssel tovább erősödik ez a bizalom. E meggyőződés jegyében a Hikmikro minden eddiginél elérhetőbbé tette a csúcstechnológiát. A SyncPro algoritmus, a HASIS zár nélküli technológia, az ImagePro 3.0 és a ZoomPro együttesével a Neos megbízható és kedvező árérték arányú hőkamerás megoldást kínál a felfedezni vágyó vadászoknak. Most nézzük meg közelebbről, miért érdemes a Neos T választani. A megfigyeléstől a cselekvésig végül mindig a pontosság határozza meg a sikert. Ezért a Neos fejlett technológiákat tesz elérhetőbbé, hogy minden vadász bízhasson abban, amit lát, és habozás nélkül cselekedhessen. Ennek középpontjában a SyncPro képfeldolgozó algoritmus áll. Jelentősen lerövidíti a képrögzítés, a feldolgozás és a megjelenítés közötti időt. A valós esemény és a kijelzett kép közötti késleltetés 60%-kal csökken. Képzelje el, hogy a célpont egy pillanat alatt megmozdul vagy irányt vált. Már a legkisebb késés is eldöntheti, hogy sikerül-e a lövés, vagy elszalasztja a lehetőséget. A Neos valós időben összehangolja a képernyőn látható képet a tényleges mozgással. A SyncPro csökkenti a késés miatt elvesztegetett kritikus pillanatok kockázatát, és gyorsabb, magabiztosabb döntést tesz lehetővé. Erre a valós idejű reakcióra épít a Hikmikro HASIS zár nélküli képalkotó rendszere, amely megszünteti a kalibrálás alatti képfagyást. Ha mozgóvadat követ egyenetlen terepen vagy részleges takarásban, már egy rövid képmegakadás is megtörheti a figyelmét, és teljesen szem elől tévesztheti a célt. A Hikmikro rendszerével a kép folyamatos és megszakításmentes marad, így a mozgó célpont simán követhető a legkritikusabb pillanatokban is. A pontos döntéseket egy 1000 méteres lézeres távolságmérő és balisztikai kalkulátor is támogatja. A valós idejű távolságadatokkal megszünteti a találgatást, és összehangolja a célzási pontot a becsapódási ponttal. Így pontosabban helyezheti el a lövést, és magabiztosan húzhatja meg a ravaszt, amikor igazán számít. Ezek a funkciók együtt pontosságot, következetességet és valós idejű reakciót biztosítanak. Így minden döntést és lövést magabiztosan hajthat végre. A Hikmikro szerint a bizalom abból fakad, hogy mindig számíthat arra, amit lát. Ha a természetben kiszámíthatatlanná válik az időjárás, a látási viszonyok hirtelen romolhatnak, növelve a téves döntések és kihagyott lehetőségek kockázatát. Ilyenkor lép színre a Neos. Bekapcsolás után az akár 384x288-as felbontású, éles hőkép, sűrű a 18 millikelvinnél kisebben TD érték az ImagePro 3.0 és ZoomPro algoritmusokkal párosul. Az eredmény részletgazdag, kiegyensúlyozott kép és hatékony célazonosítás. A Neosszal a látvány mindig tiszta, így csökken a bizonytalanság. És a legrosszabb körülmények között is nő a magabiztosság. Ezt a tisztaságot a lehető legjobb kijelzőn kell látni. Ezért kapott a Neos 0,49 hüvelykes AMOLED kijelzőt, amely élénken jelenít meg minden részletet és magával ragadó képet nyújt. A Neos T nem csupán a kiváló képalkotás és a csúcstechnológia teszi okos választássá, hanem a Hikmikro felhasználók iránti elkötelezettsége is, az átgondolt funkciók minden műveletet egyszerűvé és gördülékennyé tesznek.
Amikor kézbe veszi, azonnal feltűnik, milyen könnyű és kompakt. A csúcsmodell, az NH35L mindössze 570 grammos, ezért hosszabb használat során is könnyen hordozható. A kisebb tömeg és méret nem jelent kompromisszumot a tartóságban, vagy az akár 55 mm-es betekintési távolságban. Továbbra is masszív, megbízható és hagyományos puskán is kényelmesen használható eszköz. Felül található a főkezelőegység, beépített gombokkal és körbefutó forgótárcsával. A tárcsával lövési módban állítható a nagyítás, a menüben pedig fel és le lehet lépkedni. Az integrált kialakításnak köszönhetően bármilyen lövési helyzetből könnyen elérhető. Kesztyűben és sötétben is egyszerűen kezelhető. A fő kezelőegység alatt, jobb oldalon található a bekapcsoló gomb. Alvó módban röviden megnyomva egy másodperc alatt felébreszti a készüléket, így szükség esetén azonnal reagálhat. Bal oldalon a fedél lecsavarása után férhet hozzá a cserélhető 18650-es akkumulátorhoz. A belső akkumulátorral együtt a NEOS üzemideje több mint 8 órára nő. A NEOS 3 modellben érkezik, NE25, NH25L és NH35L. A részletes műszaki adatok alapján vadászati stílusához és igényeihez illő modellt választhat. Összefoglalva, a NEOS a pontosság, a könnyű kezelhetőség és a jó árérték arány kiegyensúlyozott kombinációja. A HIK Micro folyamatosan ösztönzi az innovációt, miközben a fejlett technológiát szélesebb közönség számára teszi elérhetővé. A NEOS nem csupán praktikus hőtávcső, hanem okos választás és új mérce, amelyben a felhasználók magabiztosan bízhatnak. Köszönjük, hogy ma velünk tartottak. Reméljük, bemutatónkból kiderült, hogyan egyesíti a NEOS a csúcskategóriás képalkotást, a fejlett technológiákat és az átgondolt kialakítást. Ha többet szeretne megtudni a NEOS-ról, látogassa meg hivatalos weboldalunkat, vagy keresse helyi forgalmazóinkat további információért és személyes kipróbálásért. Várjuk, hogy a NEOS miként teszi jobbá terepi élményeit. Köszönjük figyelmét, és további szép napot kívánunk!